Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában, hiszek Magyarország feltámadásában. Barátaim, ezek a mondatok 65 éve, 65 éve, hogy nagyon ritkán hangzanak el. 65 évvel ezelőtt nem volt olyan nagyobb közéleti összejövetel, ahol ezek a mondatok ne hangzottak volna el. Magyarország be van tiltva. 89 évvel ezelőtt Magyarországot keresztre feszítették. Jelenk István készített erről a filmeket, és fog még filmeket készíteni. Zétényi Zsolt, gyökeres alkotmányreformra van szükség. Bogár László, a magyar alkotmány már igen régóta képtelen eredeti történelmi funkciójának betöltésére, vagyis a nemzettest megvédésére és gyarapítására. Ehelyett utatjuk a birodalmi diktatúrumokat kollaboráns módon teljesítő végrehajtó hatalomnak. A rendszerváltás korrekciója egy új alapokra épülő alkotmány is igényel. Kisvita Elek, minden leleménnyel és teljes elszámással, szerénységgel, mértékletességgel és alázattal. Nyomába kell szegődnünk Isten szeretett emberének, a magyar köz mindesének, hogy tanítana meg minket még egyszer tisztességesen és alázattal élni ezen a drága planétán. Takarékosan, értelmesen, beosztóan, visszaforgatva, mértékletesen. Jelenszki István, háborúi az emberi lelkek ellen, az emberi lelkekért. Molnár Ré József, belül a megoldás. A külső út ugyan segíthet, de csak közvetve. A problémák kívül a legjelenség szintén kereső gondolat nem elég. Kocsis István, a nemzettudat rombolásának bűvös köre. A magyar nemzet méltóképpen szembefordulna azzal az államhatalommal, amely képes idegen érdekeknek alárendelni a magyar nemzeti érdekeket, ha hivatkozhatna szerves fejlődésre által létrejött alkotmányára és a Szent Korona közjogi tanára. De történelmi magyar alkotmányunkat és a Szent Korona tanát a magyar politikai elit hatálytalannak tekinti. Hogy jutottunk idáig? Mándoki Andor. A szociális piacgazdaság helyett kozmopolita vadkapitalizmus jött létre, amelyet a világ tisztességes térfelén már mindenütt megtagadtak. Hegedűs Lóránc, Magyarország a maga demokráciai hullámsírjával, totális kamatrabszolgaságával, ebben a folyamatban célországként történelmi csoportvezető. Pap Lajos, egészen más, az egészség nem más, mint a testi-lelki egyensúly megteremtése. Jókai Anna, a konzervatív gondolkodó meg tudja különböztetni a rozsdás avitat a patinás régitől. Vértes Arjai László, az alapkő bennünk van. Igen, van alapkő. Vértes Arjai